Sziasztok, Módos Anika vagyok, az LG receptrovat háziasszonya. Olvashattatok tőlem már receptet korábban, most viszont a Süsd ki a kedvenc mikrós recepted novemberi győztesének, Pásztor Lászlónak a könnyű reggeli receptjét fogjuk együtt elkészíteni. Kezdjük akkor azzal, hogy vesszük ezt a kis szufléformát, tűzálló szufléformát, és kivajazzuk. A vajat egész nyugodtan helyettesíthetjük olívaolajjal, vagy bármilyen más növényi zsiradékkal. Szépen kibéleljük a hozzávalókkal. Mi most fekete erdei sonkát használunk, mert a recept ezt írja elő nekünk, de ha esetleg valaki egy kicsit spórolósabb verziót szeretne elkészíteni, akkor nyugodtan használjon szeletelt bacont. Beletettük a sonkát, utána beletesszük a szeletelt sajtot. Erre jön majd a szeletelt paradicsom. Ha esetleg valaki kevésbé paradicsom rajongó, akkor egész nyugodtan tehet bele más zöldséget is, illetve olívabogyóval el tudom képzelni, hogy nagyon finom lesz. Kis basalikomlevél. Most jön a póréhagyma. És aztán utána fogjuk a tojást. Ugye a tojást azért azt előtte megmostuk, kezeljük óvatosan. Én azt javaslom, hogy ne rögtön a szuflé formába üssük bele, mert hogyha véletlen valami baja van, akkor ugye tönkretettük az összes hozzávalót. Tehát készítsünk oda egy pici kis edényt, és inkább egyenként adjuk hozzá. Ennek különösen akkor van jelentősége, ha valami olyan receptet használunk, amihez sok tojás kell, mert Murphy törvény alapján mindig az utolsó tojás lesz az, amelyikkel baj van. Készen is vagyunk, annyi a dolgunk, hogy megfogjuk a füstölt sajtot, és egy picit reszelünk a tetejére. Mindenki bátran változtasson a recepten ízlés szerint. Fetát, mozzarellát, parmezánt egész nyugodtan lehet használni, ki milyen ízt szeret. És akkor nincs más dolgunk, megszórjuk egy pici kis borssal tetejét. Sózni azért nem sózzuk, mert a sonka önmagában elég sós. Visszahajtjuk ide a sonkát, és betesszük a mikróba 3 percre. A recept elkészítéséhez az LG Lightwave technológiájú hőlégkeveréses mikrohullámú sütőjét használjuk. Ez egy olyan többfunkciós mikró, ami kisebb háztartásokban akár a sütőt is helyettesítheti. A faszenes fűtőszálnak köszönhetően az ételek gyorsabban és egyenletesebben készülnek el, ezért időt és energiát spórolhatunk meg vele. Elkészültünk. Pásztor Lászlónak még egyszer köszönjük a receptet, és ne felejtsétek el, hogy decemberben folytatódik a játék. Továbbra is várjuk kedvenc mikrós receptjeiteket. Sziasztok!